Üdvözlök mindenkit, hát legutóbb megépítettük a Hordavárot, és most már viszont be is jövünk, és megnézzük majd, hogy mennyi, hány könyv kell vajon egy betonkeverőhöz, lámpát le. Ja, megnézzük majd egy kicsit, hogy hány könyv is kell például egy olyanhoz, hogy mert nem kell már nagyon sok, 21, 20, hát 30-ig kéne, hát mondjuk az még 9. Jó, de mondjuk oké, az már azért nem olyan nagyon sok. Oké, csak egy betonkeverő, mert aztán, hogyha ez ki lenne betonozva, az ember még nyugodtabb lenne, de jó, így is jó lesz. Viszont akkor, hogy így maradt időnk elég sok, akkor én azt mondom, hogy menjünk el, és hát most már szórakozás a világ. Hát, hogyha majd esetleg úgy jön össze, még az is lehet, hogy hát ki kéne próbálni ezt, hogy tényleg hogy működik ez, mondjuk tegyük fel éjszaka, amikor akkor futnak, mert akkor érdekes, hogy leesik-e vagy nem esik-e, vagy lehet az is lehet, hogy amikor jön egy horda, mondjuk jönne egy, esetleg egy ilyen kis vándorhorda, akkor oda csalni őket, hogy megnézni, hogy működik ez. Hát ha lassan jönnek, akkor valószínűleg leesnek, de futás közben ugye átjutnak ezeken, ugye vannak, akik úgy jön ki a lépés, úgy futnak, hogy valahogy pont nem esik le a lukba. Állj meg! Milyen szépen kanyarodik, és még mindig innen berámolunk, és akkor ezek csak így jöttek hozzám mostanában, ezek a dolgok. Igen, csináltam itt egy kajásat, már is feledkezek, hogy merre áll a fejem. Ezt se tudom, hogy az jó. Ja, most nézem, hogy egyébként ez is ide kell, csak ude rosszul stackeli ezt. Igen, ezt majd ne felejtsem itt, hogyha horda lesz. De jó. Hát ezt is akkor egyenlőre nem kell. Ezt a feedet teszem, mert ez meg ilyen, viszont nem kell ennyi EU-s. Aztán elkezdi rosszul stackelni nekem a dolgokat, sőt, ebből se kéne ennyi. Ja, mennyi van már azt a mindenit. Ezeket hol tartjuk? Ezt, azt néztem, hogy ezt hol tartom, vagy lehet, hogy ebbe. Ja, itt van egy csomó. Én meg akkor még ez is ide jön. Ezt elviszem magammal, hogyha lapátolni kell, akkor tudjak. Viszont ezt most nem fogok építeni, tehát azt nem viszem el magammal. Na, egy kicsit így az utó lecsengése még. Sőt, tehát én szerintem, tehát még a hordavárónak még ezt se viszem magammal. Oké, ugye ez ennyivel is kevesebb legyen nálam, mert az a baj, hogy borzasztó kicsi ez az inventory. Még mindig borzasztó kicsi. Na. Így most már jól vagyunk. Szerintem, mert van nálam enni, innivaló, igazából még annak se nagyon kéne, de nézzük a biciklit, de az remélem, hogy üres. Oké. Jó, küldit, azt én nem vettem most fel. Autókat majd lehet, hogy még szét kéne ott szedni azon a területen. Jócskán lehetne szétszedegetni. Ó, ezt ebből van még. Ja, ebből még egy sincs. Jó, hát akkor ilyet még majd nézünk. Lett valamink. Ez micsoda? Ja, hogy harveszteljek krizantémot. Ja, hogy itt van minden. Golden Road Flower-ről 11/50. Hát az rosszabbul is adja, az tény. Na, veszünk fel Tier 2-es küldit még, akkor az ad nekem egy kis pénzt, könyveket. Csak lehet, hogy úgy csináljuk, hogy valahogy a nagy lootot ki kéne venni. Hát, ha tudnám, hogy hol van, ugye. Hát ezt is megnézzük, hogy ez mikor vál, de, ja, de ezt mindig megnézem, de közben 7. nap szerintem. Úgyhogy feleslegesen nézem meg. If you got money, I guess I can stand your smell. Hát, még egy dolgot megnézek már, hogy itt végigpörgetem. Végigpörgetjűzöm már, hogy érdekes, hogy itt az elején olyan dolgokat ad, amit aztán később, vagy vannak legalábbis olyan dolgok, hogy aztán a később meg egyszerűen nem akar adni, hogyha akarnám, akkor se adja. Na nézzük, három, hát fetch, clear, fetch, mondjuk, hogyha
Mindegy, 366 az van, mondjuk a legközelebb. I Tegyük got fel some az. shit work. What are you standing there for? Don't you have work to do? Az nem tudom, mi volt ott bejelölve nekem éjszakra. Éjszakra mi volt ott nekem bejelölve? Az mi? Ja, hogy a másik trader. Ja, oké. Okay. Nagyon rossz irányba induljak el, itt lányos zavaromba. Megpróbáljunk kipucolni, vagy hát igen, mondjuk majd megcsinálni, csak most első körben jó lenne megtalálni, hogy hol lehet a nagy loot, és akkor, mert most csak azért legelőször kiszedném belőle a könyvek miatt, mert főleg erre megy ki az egész dolog, hogy könyveket kéne gyűjtögetni, ez a láda az üres, kitette ide. Egyelőre nem nagyon akarok emberkedni, mert hogy nincs pisztolyom, még most várok egy kicsit a pisztolyjal, nem... Direkt nem csináltam pisztolyt magamnak, pedig ugye teszem rá a pontokat, most jelenleg nincs... És jelenleg nincs pontom. Hát ez annyira jó hely, mert hogy... Soha az életben nem jártam még. Tehát ez most olyan jó hely, hogy az is lehet, hogy nem tudom előlútolni se. De meg, állj már meg, te normális vagy? Láttátok, mit csinál ez a bicikli? Ezt a... Itt, ide csak eljövök meg, szétnézek itt. Ó, hát ide jó, hogy eljött. Igen, és... Kő quality 2. Itt van beton, itt szerintem nincs betonkeverő, van. Gyanús, de ez csak bontja a házat, ez nem építi, szóval szerintem nincs betonkeverő. Jó, úgyhogy szerintem nem akarom húzni az időt. Itt meg nem tudom, hol a nagy loot. És ezért nem akarok. Hát lehet, hogy így most akkor maradunk úgy. Lehet oda meg... Várjatok, ide, oda meg csak bemegyek saját szórakozásból. Ott viszont tudom, hogy hol a nagy lút. Bemegyünk már oda először, aztán visszajövök ide. Ide is csak akartam eddig jönni, aztán nem jöttem. Arra tuti rá fogok lépni. Próbáltam csendesen intézni a dolgokat. De úgy látom, mindegy. Ugye jön valaki az ajtó mögül. Akkor mégse. Na, ezek a könyvek, amik engem nagyon érdekelnek. Gyere már te! Egyen meg a kis buksidat, a kis kókuszkádat. Opa. Mondjuk inkább eladom. Tűnik, hogy megint használni fogjuk azt a ládát, ami már ott van kint. Mondjuk az nem baj amúgy. Még egy főzős könyv volt, csak most besöpörtem. Hát ezeket is itt... Ezeket... Régen itt lent is... voltak, vagy most csak ilyen random adja ezeket, hogy... Az is lehet. Hol van? Jukka Smoothie Juice, az nagyon jó. Van még helyem? Már van még, akkor addig nem izélek, megyünk. Ezt szét kéne szedni. Hol van a kézi készülékem? Itt van. Jó, ezt, jó, mindegy. Ezt szétszedjük. Kell az anyag, ló, kell a pénz lóvéra. Itt mögötte is van. Ó, könyvek! Annak örülök, hogy... Farmingos, annak is örülök. Most már tudok tököt. Nem tökölünk még egyenlőre, de most már tudnánk. Ez ilyen éjszakai küldisház. Nagyon mókás lehet itt éjszaka. Megnézzük, hogy látunk-e itt. Hát, olyan a füled, mint a sasnak, ja nem? Tetőn ébredtek? Nem.
Ez is felébe. Ja nem, itt vagy. Nem tudtam, honnan jön a hang. Nem tudtam, honnan... Ezek buták. Mit üttök? Ja, még nem is haltál meg. Ez meg elvérzett. Hát te meg... Ezt nem hiszem el. Nekem adjad a killt, nekem kell az XP. Nem ér csak úgy meghalni. Az úgy, milyen dolog már, hogy csak úgy meghalunk. Ebből még mindig jön a cuccos. Lehet, hogy mielőtt felmegyünk a tetőre, akkor előtte viszont tényleg kipakolunk itt lent. Hopp, egy milyen váz ez. Bicikli. Lehet, hogy lesz két biciklink. Csinálok egy piros biciklit, meg egy nem piros biciklit. Van valami? Nincs. Igen, volt valami ajtó, vagy nem ajtó volt, de valami volt, nem tudom már. Jó, mielőtt oda felmegyünk, hát jó, ide még lehet, hogy feljövök. De aztán én szerintem, ez azért van ide téve, hogy hangot generáljon, hogy elkapjanak engem. De... Figyelek én, nem lehet túljárni az eszemen, ja, de nem lehet. Oké, egy. Ezek a szemetek, ezek azért vannak ide letéve, hogy az ember rámegy, a zajt okoz, és ettől meghallanak. Direkt vannak ide téve. Hát itt viszont, ahogy elnézem, nincs loot. Ja, viszont van a kislány, a zongorán. Ó, még élünk. Ezeket össze lehetne lapátolni itt igazából. Kérdés, hogy akarom-e. Viszont azt nagyon meg kéne csinálni, Chrysanthemum Seed, olyat tudok csinálni. Egy darab papír, azt nem tudok csinálni, de nem kell. Heavy Armor Quality 2. Jó, de most tényleg kidobálom gyorsan, és utána felmegyünk a tetőre. Mert most még futok, mint a nyúl, csak ez nem fog sokáig tartani. Hol a ládám? Azt nagyon messzire tettem le? Megnézzük. Nem lehet olyan nagyon messze, mondjuk. Most én... Ide, itt van. Ja, jó van. Azt hiszem elvesztettem a fonalat, de meg vagyunk. Minden nem akarunk kidobni, de azért, hogy ne legyek már annyira tele mindennel, ezért kihaigáljuk, és akkor majd a végén összesztekkelve, vagy valahogy elvisszük innen, csak most sajnos még így állunk, ilyen nagy szegénység van. Nagy szegénység van, mert ebbe a biciklibe is nem sok minden fér. Na felugunk a tetőre, mondom én, de már itt jön valaki. Hello! Hello everybody! Nem haltál meg? Nem még. És még nem halt meg, de most már meghal. Jobban lehet látni, amikor megadja az XP-t itt alul a sarokba, hogy gyanús, hogy lefekszik, de még nincs XP, akkor itt még nem halt meg. Mondom, itt az elején nem lesz a nagy gond, csak bármint, hogy itt még nem fognak nyakba hányni, vagy hát nagyon remélem, de később nagy futkarászás lesz. Hát, jól van. Csókolom, néni, banán van? Ja nem. És hogy üt, de hogy? Kifordított, befordított bugyiddal. Két hétig így hordtad, két hétig úgy hordtad. Ezekben régen se tettek semmit érdekes módon, de összes tábortűz, amit lehet találni régen, mind üres volt. Azért úgy, de azért mindig belenéztünk, hogy hát, ha megváltozik valami. Ahol ilyen akvárium van, ott szokott lenni kígyó. De itt nincs. Itt még soha nem volt.
ugye tényleg érdemes volt feljönni, mert egy csomó könyvet elolvastam, meg még olvasok is. Ez hanyos, ez a kettes. Kettes. Hát mondjuk az már nem bukó, az már az is jó, mert kettes már jobb, mint az egyes. De azért a hármas. Azért még vannak családok, ahol meg is dicsérik az embert, hogyha hármas a bizonyítvány, nem? Stone Tools Quality 6, az nagyon jó. Ez robotik, oké. Jó, egyelőre nem érdekes. Hát itt én szerintem... és még könyv. Hát még jó, hogy ide hátul, itt hátul nem szokott lenni semmi, de igen. Jó, akkor ez megvolt. 5 óra, úgyhogy ment. Ja nem, várjatok, nem. Nem. Hát a madaraim, hát egyen meg őket, hát ott vannak. Ott vannak lent, ott van egy madár, meg azt mondtam ott a másik. Mindig máshol vannak. Egy madár. Ott nem talált. Fölé kell lőni valamennyire. Lemerjek itt ugrani? Félek. Ja, tudom már, hol a kígyó. Amúgy itt a kígyó. Csak... Aha. Nem tört el a lábam. Milyen jó. Rendesek a madarak. Visszaadták a... Na, mondjuk az egyik volt csak rendes, a másik nem volt rendes. Egy bőr. Itt nincs semmi már. Jól van. Bele vagyok már megint? Hát egy kicsit már megint. Akkor csináljuk úgy, hogy nem biztos, hogy mindent fogok találni, amit itt találtam, úgyhogy sőt, hát valószínű is. Úgyhogy inkább az a biztosabb, hogyha én kipakolok. Most már benyomom a kontrát. Olyat kontrázok, hogy úgy állok meg. Ja, tele van minden. Szuper. Hát akkor a többi marad. Vagy olyan dolgot teszek be, amit tuti, hogy fogok találni. Milyen olyan dolog lehet, amit tuti fogok találni? Sőt, igazából papírra nincs szükségem. Milyen olyan dolog van, amit tuti fogok? Ezt például megeszem. Ezt is megeszem. És akkor már lassan megoldódik a helyzet. Jó. Ő. Ejj, mi a kő? Na jó, marad ez, hát ezt, az egy kis toll az maradhat. Azért már ez is lehet, hogy találok ott is. Nem tudom, ez milyen hely, sose voltam még ebbe. Ez egy újfajta épület, ez most jött be, én szerintem az 1.0-ben legalábbis, én nem emlékszem, az Alpha, vagy ha volt is az Alpha 21-ben, akkor se jártam benne. Nem ismerem az épületet. Maximum látásból. Látástól vakulásig. Na, nem tudom, tényleg majd most meglátjuk. Azt mondja, hogy itt igen, tehát meg is kell találni a cuccot, meg hát hangosan jöttem, tudom. Lámpa. Ahogy ketten is voltatok. Itt dolgoztatok, lányok? El vagytok bocsájtva. Nézzük, hogy hol van. Emeleten van a cuccom. Hát, ezt majd meglátjuk, hogy ezt bőrök miatt, hogy szétszedjük-e vagy nem, de szép nagy hely, az biztos. Szép nagy hely. Tudtam, hogy ilyen kis édesek vagytok. Annyira furcsa volt, hogy nincs itt senki. Furcsa volt, hogy nincs itt senki. Onnan estetek le, és van még ott fent valami, ami... Az se lehetetlen, hogy van még. Van egy pisztoly. És itt? Megyünk lefele valószínűleg, hogy... Errefele volt még esetleg. Na nézzétek el nekem, mert nem ismerem ezt a helyet. Ja, erre is van még valami, csak ez zárva. Ez csak egy...
Kicsi. Hát üveget elviszem a... Ott van valaki. Hello. Mérgesek vagyunk mi, mert olyan jó, jó volt, hogy elücsörögtél a retyón. Én meg megzavartalak. Kapját eldobom, nem kell. Ez is zárva. Jó, akkor menjünk úgy, ahogy a program akarja, hát legfeljebb megszivatnak, de menjünk úgy, lefutunk itt akkor. Menjünk úgy, ahogy ők gondolták. Hát erre van nyitva, erre zárva, kinyitva. Igen. Belém esett a csaj. Jaj. Ez honnan jön? Ez... Ja, hogy ott jön? Hát akkor szerintem jobb, ha megbeszéljük először a dolgot. Jobb, ha először megbeszéljük a zörgőkkel a dolgot, és aztán lootolunk. Mert hátba támadnak. Ez a sok vacak, amit az ember talál, értetlen. Ez hova vezet? Nem tudjuk. Ja, ez vezet ki az egyik előtérbe. Jó, hát akkor innen mehetünk felfele. Ez nem tudom, hova vezet. Nem tudom, hova vezet, de mondjuk ez szerintem ad water-t. Ez is ad szerintem a... És akkor megszabadulunk ettől a két valamintől. Ez is ad nekem egy kis vizet, és akkor... Ötöt. Igen, és már jól is vagyunk. Hát, oké. Okay. Van egy pontunk. Ja, ez már a tetőre megy, jó? Ez oda a legvégén megyünk. Vagy hogy is állunk most? Nem, ezen a szinten van a cuccom. Ezen a szinten van. Akkor nem egyel feljebb, hanem itt van. Közben nézem, mert itt bárhol a nyakamba szakadhatnak, bár ezek ilyen kis pici részek, itt lehet, hogy nem fog. Ki gondolta volna, hogy receptkönyvet találok? Receptkönyvet találok. Anyád. Hát... Keresgéljük itt egymást. Olyan kicsi, zárt helyen azért nem jó. Pikk. De azért megadta a 400-at. Azért megadta... Ah, most a pisztolyt felrakom. Ez is unlocked. Van valaki? Nincs. Nincs más. Te voltál a takarító. A takarító nő. Jó, hát ezt jó. Ami olyan, azt nézem, de na várjunk, hát itt kell, hogy legyen. Ja, itt van a földön. A fejed. Nem figyeltem a fejedtől, hogy hol van. Viszont vannak még valakik, mert hogy... ja, hogy mondjuk itt még nem is voltam. Jöttem volna csendesebben is, mi? Jó, ezek... Jó, még jönni fognak onnan. Ne. Nem szeretem, amikor előről is, hátulról is. Nem vagyok lány. Te meg mindjárt megkapod, apukka. Na, hol a fejed? Ennyi volt. Bang. Jó, hát... Jó időt futottunk ezzel is. Ezeket mondjuk szét lehetne itt berhelni, az tuti. Ezeket a bőröket, hogy legyen otthon bőrünk. Ó, még itt a nagy lút. Most nézem, maradt még helyem. Helmet lightod. Nem mondok semmit. Sokáig vakoskodik az ember, aztán amikor lesz neki, akkor az jön bőven, akkor meg mindenütt azt dobálják az ember után.
hogy nincs szükség többre, tehát úgyhogy bármennyire fáj az embernek a szíve, megy a tradernek. Ilyen üvegek nem nagyon kellenek. Mondjuk a tetőn nem voltam még, viszont még bírom. Nem, ugye a nagy loot itt van, tehát az nem, de ettől függetlenül találhatok ott madarat? Mi lehet még ott? Úgyhogy megnézhetjük, csak el vagyok tévedve. Melyik út vitt fel oda? Azt hiszem itt, ugye? Ja, én nem is tudok fel. Mi van? Vagy mi van? Nem is tudok fel. Itt álltak ezek a izék. Én még itt nem tudok felmenni. Van másik út a tetőre? Hát, érdekes. Vagy az utcáról megpróbáljak? Megpróbálok az utcáról felmenni, akkor már nem tudom, hogy sikerül. Azt nézem, hogy van itt egy ilyenem. Ja, oké. Okay. Az is itt véletlenül itt maradt. Az jó, ez kis modok, ha... A leendő kis valamire, az ott, oda is lehet, hogy oda lehetne menni. Vajon még egyszer. Oké, megnézzük már ezt, mert kincset rejt. Ne, hát, jó, oké. Mondjuk, hogy többet vártam, de így is jó. Várjunk már, most én... Ja, jó, oké. Hirtelen néztem, hogy most mitől van ilyen sötét, de azért lett, mert hogy ezzel sokkal világosabb van, mint így. Ez ilyen dupla cuccos volt, hát jó. És akkor ennyi, nem tudok kimenni se sehol? Nincs egy nyitó valami, hogy ki tudjak? Nincs, de errefele kell valahogy menni. Elénekelhetném ott a paffa bűvös sárkány, de mindenki paf lenne tőle, úgyhogy nem... Jó, mehetek vissza a traderhez, viszont nem tudom, hát a tetőre még lehet, hogy felnézünk. Hopp, egy fa, az nem kell. Jó, hát ezeket csak azért viszem, mert hogy... Jó, ennek is nem tudom, mi van itt. Oda is felnézek azért. Hogy itt esetleg lehet valami. Hát itt észre se vettem ezt az ajtót, ami... Hát most már rájöttem, itt kellett volna hordázni. És igen! Jön valami madár, csak... Hol? Ott van fent. El akarok menni hozzád, kis barátom. Na te végre meg vagy. Azért a kis csalit odarakták a kis ládikát, vagy a táskát. Jó, hát csak felmegyek a tetőre, mert kíváncsi vagyok, hogy nem jártam még itt. Még? Hát ember nincs, de attól, igen, és a madarat is régen, ugye beszéltük ezt valakivel, hogy madarat is régen beleszámolták így a küldibe, tehát hogy van még valaki, hát hol, és akkor kiderült, hogy egy madár van még hátra. De érdekes módon, igen, itt kellett volna feljönni, de érdekes módon, ugye most itt volt a tetőn, ez hozzátartozott a küldihez, mert hát itt ez a helye volt a madának, és az már nem tartozott bele a küldihez. Hát régen ez tényleg máshogy volt. Kerestük, hogy ki a fene, és akkor kiderült, hogy egy madár van még, akit nem találtunk meg a házban, ott bolyongtunk, hogy hát mindenkit megöltünk, és akkor kiderült, hogy van még egy madár. Szóval egy ilyen érdekes dolog, és akkor most meg itt a madár, és ezt már nem tudom, tényleg most beszéltük, hogy a madár az manapság nem tartozik bele a küldibe, és nem tartozik bele, tényleg. De
19-21, hát még éppen visszaérek, aztán majd látjuk, hogy... Ohoho. Uha. Uha, de fárasztó munka ez. Ezzel megnézzük, hogy... Várjátok, megnézzük, hogy hogy állunk. Valami növekedett itt? Hát mondjuk ebben nem. Talán azt hiszem. Járműveknél valami igen. De az is messze van. A kaja az valami itt növekedett. De nem sokat. Szídek. Hát annyi, hogy tök. Arra még nem nagyon kéne rá pontot tenni. Ezek az armor az előbb növekedett. Handgun az nem növekedett. Így az, hát... Ja, bolt? Nem. Megcsináljuk otthon a 6-os Woodenbow-t. Hello. 6-os Woodenbow előáll. Létből... hát 6-os csontkést azt úgy nehezen tudnám elképzelni, de jó. Jó, oké. Na menjünk, keressük meg, hogy hol is jöttünk mi fel. Erre van az utca. Szerintem... Itt van az itt. És akkor még ráadásul el is kell vigyünk. El is kell vinni még a dolgokat. Mondjuk az már könnyebb, mert... Az már könnyebb lesz, mert így bickirivel azért... El tudjuk hordani haza könnyebben a dolgokat. Jó, és viszont annyit kell majd nagyon csináljunk, hogy én szerintem elmegyünk egy kis, tehát az este, nem baj, hogy este van, csak elindulunk majd egy kis körútra, mert muszáj felfedező útra menni, mert ugye trader készletváltás lesz következő nap, és muszáj lesz, hogy nézzem itt a postádákat közben, hogy melyik van nyitva, melyik nem. De muszáj lesz, hogy találjunk dolgokat, és hát arról nem beszélve, hogy a más, tehát más városokban, hogyha csak úgy biciklizik az ember, akkor is ugye építkezéseket lehet találni, és ott viszont lehetne nagyon, tehát ugye ezek a forzsos könyvek, ezek nagyon érdekes dolgok, mert beszélgettük itt a videó alatt is valamelyik alatt, hogy azért az egyetlen olyan, amit azért úgy ki lehet, vagy sőt, hát a kajás könyvek is nyilván, de szóval, mert azt nyilván konyhákba elsődlegesen, de azért a... Nem is ide kellett volna szerintem jöjjek, mert nem fogom tudni átvenni, amit ad. Először kipakolunk, mert tényleg nem fogjuk tudni. De a másik azon kívül, viszont a... Ott fut Nyuszi. Másik a forzsos könyv, mert azt ugye, ahol csak építkezést látunk, betonkeverőt, munkapadot, stb., ott azokban a helyekben azt tuti, hogy akkor ott kellene, hogy találjunk. Hát mondjuk ezeket a vihetem is eladni szerintem. Szerintem vihetem is eladni. Ez... Seed. Akkor ez ide jön. Jó, ezt az ennivalót, ezt elviszem magammal. Ezt mindjárt eladom a tradernél. Hát szerintem ezt is eladom a tradernél. Hát már ennyi erővel, akkor ezt is eladom a tradernél. Meg ezt is eladom a tradernél. Hát amúgy tényleg itt van csőpuskák. Ami a francot csináljak? Minek legyen itt nálam? Tök felesleges. Itt is egy kettes pisztoly, de ott is van kettes pisztoly, tehát tök felesleges, hogy itt legyenek nálam. Ezt laser sight módot nem fogom használni, mert nem szeretem, sose használtam. Ez az egyes aksi, mondjuk nem sokat ér, de legalább keveset. Ezt is szerintem eladom majd. Jó, ezt a kis vasat ide be. Megnézzük már, hogy akkor mit ad nekem a trader, amíg be nem zár. Még be nem zár. Nem tudom, hogy küld itt. Hát,
hogy vegyek-e fel most éjszakára. Lehet, hogy felesleges, mert na most akkor inkább elmegyünk ilyen felfedező útra. I'll slap that smirk off your face. Hát ilyet kérek. Farming. Az is nagyon jó, de csak egy darab könyvet ad. Egy darab farming, és az... Ebben meg adnak nekem 6 könyvet. You cheap son of a bitch. Oké, ebben a Bowhunter-es könyvet adott. Oké. Jól van. Beszéljünk most már, mint férfi a férfival. Van nekem egy 20 pénzért egy ilyenem. Hát nagyon jó. Ez nem kell, nem kell, nem kell, nem kell, nem kell, nem kell. És ezt viszont, hát amúgy mennyit ad ezért? Nézzük már 80-at. De hát ugye mivel nekem már itt van egy benne, hát most kettő meg nem kell. Valójában kettő meg nem kell, és akkor hát most ha 80, akkor 80. Ha 80, akkor 80, és kész. Hát azt nem tudom, hogy most mennyi az idő? 20-27, hát mondjuk már most kevés az idő. Mondjuk lehetne ásni, de hát lassan ásnám ki azt a vackot szerintem. Lassan ásnám ki. Nem annyira, tehát ezzel a kőásóval azért nem olyan ásni, mint úgy normálisan azért. Nyuszikám, tehát te még itt kelleted magad, kicsi szíven várjál, mert megállnál egy pillanatra? Megtennéd, hogy megállsz? Kösz! Közi, Gyuzi, még a nyilvesszőt is visszaadtad. Csak nagyon rossz még az ilyen. Tényleg legelőször, most még visszapakolunk onnan a ládából ide, hogy az itt legyen már minden, de csinálunk még egy 6-os íjat. Ezt mondjuk lehet most is megcsináltam volna, amíg úton vagyok, addig az elkészült volna. Nem tudom már, hogy hol van az utca. Jó kérdés. Ez a... Hogy várjátok? Ez volt az? Nem ez volt az. Az egy másik volt. Hát ez üres. Nem ez volt. Azért mondom, hogy kicsit el vagyok veszve, mert az egy másik hely volt. Az ezzel párhuzamos volt, vagy merőleges, vagy valami. Itt elmegyünk majd valahol jobbra, mert az valahol ott volt. Jaj, szerintem az... Van itt két, ez ilyen érdekes egy hely, mert itt... Hát nem nagyon jól látszik, de mindesetre ez a másik fő utca. Ez a másik. Hát mennyire vagyok tele? Hát eléggé. A legszívesebben most megláttam ezt a boltot, oda is bemennék szívesen, csak most akkor... Csak most akkor most pakoltam ki. Gyorsan még, na akkor egy sort innen kirámolok már gyorsan, vagy legyen két sor. Jó, és akkor ide megpróbálunk benézni. Próbáljuk itt a fiatalokat. Ott van egy fej, egy tök fej rendel. Egy tök fej, meg van itt még rajta kívül is. Meg is vagy, hát téged így ütlek, jó? Ilyen röptető üzemmódban. Ez nagy loot volt. Az igen, ezt nem. Nem feltétlenül itt szeretnék menni, mert egy kicsit, hogy trükközzük meg a dolgot egy kicsit.
Ezt muszáj volt itt megnézni, de közben... Ó, itt van egy fej. Itt egy tök fej. Jó fej a vidéken. Bank. Elég rosszul lehet látni, de... Na csináljuk úgy, hogy... Hát autó mögött hogy lehet olyan bénán? Az még nem hallott meg. Szokott lenni kutya is, de lehet, hogy még most nincs, vagy nem tudom. Jaj, ugye leesek innen. Na, nézzük. Nézzük, van kutyátok? Hát, még most nincs, majd később lesz majd. Később lesz kutyi is. Van itt valaki? Anybody home? Ó, basszus, de... Az nem tudom mi. Na jó, majd még jövünk ide lapátolni, hogyha éppen arról van szó, de... Ki vett észre minket? Hát te vagy az, még felmegyünk a tetőre gyorsan, mert... Amíg még izé van, idő van, még addig... Hát, gyerekek, szép az idő, hányan vagytok? Nem vagytok annyian, mint amikor jött a sikítós? Na nézzük, meghalt mindenki? Mindenki meghalt. Aztán mehetünk. Ez jó, ez csak ilyen kis bónusz volt, mert ezt nem tudom, ezt a küldit mikor adta volna be, de az a biztos, hogy inkább megnéztük. Inkább gyors üzem. Hát nem tudom, hogy lesz nekem még. Azt így nem tudom. Hát a tetőn elvileg már nincs senki. Elvileg a nyakamban már nem fog esni senki. De muszáj egy kicsit. Muszáj egy kicsit még okosodni. Meg jöjjenek az eszközök. Mert jó lenne valami csákány még. Ez egy olyan bolt, ahol... Hát egyes kösz. A rendes csákány, haver, vas. Vas, nem kérek sokat, de egy vasat. Ja, még itt van az orrom előtt. Hát lassan kitanulom amúgy, úgyhogy már mindegy, de azért, hogyha összejönne, az jó lenne. Valakit hallok itt azért függetlenül. De szerintem egy ilyen úszómászós valaki üti az ajtót. Itt is van még egy. Hát jó. Úgy látom, hogy hát jó. Ugye, szóval ezt nyissuk ki. Én azt mondom, ezt nyissuk ki. Ja, hogy te meg szétütött. Ja, hogy azt az ajtót is kinyitotta. Ja, oké. Okay. Ezt lehet, hogy nem kellett volna, de most már mindegy. Így is jó. Még mindig élsz? Ne izélj már. Hol a biciklim? Ki látta? Hát, oké, nem tudom, hogy fogunk itt bármit is elvinni, mert hogy... Itt van vala bringám, csak az a baj, hogy... Na mindegy, hát...
Ja, hát még ott, igen, hát ott bent is, csak már én most inkább a nagy lútra mentem. Erre van, nem, merre van a... Merről jöttem, merre megyek, nem, erre fele van. Hát amit tudok, besöpröm, aztán. Amit tudok, besöpröm. Ennyi sikerült. Ezt még azért lehet, hogy... Hogy vagyok itt? Ezt itt lehet bejelölöm, mert ha még visszajövök ide. De most pedig az ágyamat kéne nézni, ja, meg a trédert. Az pedig akkor egy utcával arrébb kéne menjek. Nem biztos, hogy jó felejöttem, hogy itt át tudok menni. Ja, lehet, hogy pont át. Jaj, bozót. Hát álljunk már meg. Hát ennyi most a lámpám, annyit látunk, amennyit látunk. Itt van valaki, csak itt tele vagyok, én nem tudok így harcolni, hogyha üresen vagyok, és tudok mozogni, az jó, de itt olyan gyorsan elmegy az embernek a sztaminája, hogy brutális. És nem tudom már, hogy mit hoztam, de ugye kiderül. Miket hoztam? Ja, és van még itt egy kojás lehet. Ez is idevaló, ezt megesszük majd. Ezt megisszuk majd. Jó, mi van még itt? Ja, vasak, ez, igen, ruha, könyv, ezt majd eladjuk a tradernél. Mindegy, én berakom ide, mert most nem viszem magammal. Ezt is eladjuk majd, ezt is eladjuk, ezt nem adjuk el, de... Ja, és még van egy kis homok. Az hogy került ide? A kis homok. Jó, hát elvileg ennyi. Na megnézzük, hogy mi kell ahhoz a... Megöljük először, mert nem tudom, hogy ide fog-e tévedni. Hát nem nagyon jön. Na, nézzük meg ezt a... Rájunk először, és meg azt nézzük meg, hogy van-e elég anyag hozzá. Lehet, hogy nem lesz. Ez a kettő, ez kevés lesz. Ó, 6 darab kell, az kevés. Akkor nem csináljuk meg. Hát ha 5-öset nézek, de az is 5 kell, tehát akkor nem csináljuk még meg. Jó, nem bár, ja, 5-ösön meg amúgy is van, úgyhogy mindegy. Ezt benyomjuk, ezt a hobo stew-t, az oda ver az étvágynak. Jó, ez odaver az étvágynak, és akkor annyi, hogy egy csontot lehet kiveszünk. Tudnék jobbat csinálni, de most akkor nem foglalkozok vele, csak annyi, hogy megjavítom. Veszek ki egy-egy követ, mert mondjuk akkor ezt is megjavítom. Ja, nem is kell több kő, mert ehhez inkább fa kell. Várjunk, és akkor ezt mondjuk, ezt is megjavítom. Hát az íjamat is megjavítom. Jó, hát így a hosszú út előtt, mert... Oké. És akkor, hát megnézzük, hogy... Talán nem tudom, már maradt ott valami abba, de nem is annyira érdekes. Erre fele ugye voltunk, már egy jó nagyot tekerektünk. Akkor most el kéne indulni, mondjuk balra, keletre nem voltunk egyáltalán. Akkor viszont... Próbáljunk meg menni, hogy is vagyunk, itt vagyunk, ja itt átjövünk mondjuk a füvön, és akkor ezen az úton megyünk tovább. Megpróbálunk itt átmegyünk. És akkor itt elindulunk utána kelet felé, mert arra nem voltunk még. Hát valahol kéne találjunk,
Hát jó lenne egy sivatagos terület, jó lenne egy havas terület, most már tudnánk elvileg smoothie juice is csinálni, de inkább ez ilyen felfedezés, meg hogyha város találnánk, olyan szempontból lenne jó. Azt hiszem, a múltkor ezt megnéztem, ezt az autót. Bár abban nem vagyok biztos, hogy mindegyiket megnéztem. Nem, de megnéztem, igen. Ezt már valószínűleg nem néztem meg. De valószínűleg ezt is. Nagy penge vagyok. Igen, mert itt kerestük, hogy hol legyen a hordaváró, aztán igen, és akkor volt, ahol... Voltak helyek, ahol megálltunk. Autós könyv. Na ugye, hogy jó néha megállni? Hát erre elcangázunk egy kicsit, megnézzük, hogy hát ha találunk valamit, tehát egész biztosan itt az 1.0-ba most én úgy vettem észre, hogy úgy Iron Tools Quality 2? Ne! Azt meg nem figyeltem az előbb. Na akkor hát ezt meg is nézem. Ezt megnézem, mert hogy hát dehogy, ha tudnék bányászkodni, de hogy? Simán. Ó, és hogy egy axhoz, ahhoz ugyebár nem nagyon kellene túl nagy dolgok. Mert igen, az lehet, hogy van is, de nyilván bányász, arra mennek az egész, hogy bányásznám a vasat. Jó, a többi dolog meg van. Ó, tudom, megvan a következő cél, hogy mit fogunk csinálni. Meg van amúgy egy pontom, ha minden igaz. Jól emlékszem? Bizony. Akkor most hát azt beszéltük, hogy pisztolyt is elkezdem most már. Ott valaki a ridiküljét itt hagyta. Valószínűleg előtte úgy volt vele, hogy eltapsolta. Tudták, hogy hát jön az apokalipszis, minden, eltapsoljuk a pénzünket, ami nálunk van, amúgy nem tudom, ti mit csinálnátok, tudnátok, hogy egy óra van hátra az életetekből, ki mit csinálna, van, aki berúgna, van, aki... Hát van, aki... más csinálna. Nem akarok a szátokba adni semmit, hogy most választ, de... De nyilván van, aki a testi örömöket helyezni előtérbe, van, aki zokogna, sírna, rína. Hát attól függ tényleg, hogy ki mit csinálna, de... Hát most veled még nem akarok verekedni így, hogy futkorászol, nem, vagy nem érzem annyira fitnek magam. Ah, jól van. Bár végül is lehet, hogy lehetne, csak még nem próbáltam. Lehet úgy kéne kezdeni, és akit hagyta a táskáját. Na már jönnek is. Igen, ez a baj, hogy néha benyal az ember, mert túl gyorsan jönnek. Az ember benyal egy ütést, aztán az már mindjárt egyből nem esik olyan jól. Na. Na, nem tudom, hogy belekössünk ebbe az emberbe? Hát mondjuk kipróbálhatnánk azért, amíg ebbe jó sok kell biztos. Nem ennyi kell, mint ennek a kis bringának itt az elő. Azért meglőjük egy ilyen... Elindult pont. Egy ilyen 3,5-szeres szorzóval azért megküldtük a bácsit. Kicsit hagyjuk, hogy hadd jöjjön közelebb, mert nekem is könnyebb úgy célozni, hogyha egy kicsit közelebb jön. Egy kicsit vérezzél még. Tedd meg, hogy vérzel egy kicsit. Vérezz itt össze mindent, aztán... Ja, azokat az autókat itt hagytam az előbb.
acidot is. Honnan tudná az ember, hogy honnan fog acidot szerezni? Egy szemétből. Ezt néztem, ezt nem néztem. Hopp, egy autós könyv. Hát ezek gyűlnek, gyűlnek. Mindjárt meg is nézem már, hogy hogy állunk, mert itt az autó tetején elálmélkodok ezen a dolgon, hogy hogy is állunk most autó ügyileg. Mondjuk ha ennyire jönnek ezek a könyvek, akkor 4 könyv kell, és akkor lesz moci. De ahhoz viszont a moci, nem csak a moci, hanem ugye ahhoz jár az, hogy tudjak benzint is kraftolni. De mondjuk persze ahhoz, hogy tudjak benzint kraftolni, ahhoz meg mondjuk kellene egy chemistry, egy kémiai pad, tehát végülis 28-as csapdája, mert akkor ugyanúgy cseberből vederbe kerültünk, mert akkor hiába tanulom ki, ha egyszer nem lesz mivel csinálni, úgyhogy ez a következő dolog. Tehát lehet, hogy nem is, vagy hát valamennyi üzemanyagunk nyilván van azáltal, hogy szétszedünk autót. Tehát nyilván van, de az meg úgy kevés szerintem hozzá, hogy az ember ugye el tudjon menni, mert bányászkodni akkor most már úgy néz ki, hogy csákányunk lesz, meg akkor csinálok fejszét is, meg ásót is. De igen, nem, tehát van egy folyamata a dolgoknak, mert sajnos nem fogok tudni úgy, például az autónál, tehát üzemanyag kell bele, és ráadásul, hogyha nincs benne a fogyasztás csökkentő, akkor, hát ezt is megnézem, az előbb ilyenbe találtam az acidot, most meg burgonyamagot. Burgonyamag is megérne egy kis beszélgetést, hogy olyan nem is létezik, hogy burgonyamag, de tehát vannak problémák, de azért... Na de mindegy. Hát igen, meg a növénytermesztésnél ugye vannak érdekes dolgok, mert ugye van egy kukoricánk, azért a kukoricát, meg mindenki látott már egy cső kukoricát, szóval a kukorica az meg olyan, hogy hát én nem számoltam meg se, hogy hány mag van egy kukoricán, de rengeteg sok mag. Ja, és hú, már 3-as pisztoly. Összejön ez. Ja, téged meg... Téged megszeretgetlek. Úgyhogy tehát érdekes, hogy az ember leszedi a kertet, a kukoricát, és alig ad magot, holott igazából egy csőnek kéne, hogy rengeteget adjon. Úgyhogy érdekesek ezek a dolgok. Na jó, hát... Ne akarjunk mindenből, de csak az, hogy például a burgonya mag, hát oké, de olyan se létezik, mert ugye a krumplit azt úgy szokták csinálni, hogy amelyik már csírázik, tehát azt a krumplit, ami ugye megveszünk, és ugye ott áll a kamrába, vagy akárhol, és akkor az van, amelyik már ugye ott áll egy ideje, és már ugye elkezd csírázni, elkezdenek jönni, nőni bent belőle ilyen kis... Opa. Egy kis csírák, itt ott, amott, és akkor az olyan kis krumplit szokták feldarabolni, és ezt a csírás részét, tehát azt a részét feldarabolgatni, ott egy nyuszi, de ott van egy zombi is. Most a nyuszi az fut a zombi fele. Na és hát ugye azt tudják, nézz, hogy szalad, oda. Most már jöhetne a nyuszi is, csak most már a nyuszi ilyenkor meg elszalad. Nem, itt a nyuszi. Hello, nyuszi, muszi. Nem szaladtál? Itt vársz, igaz? Tessé. És arrébb megy. Most meg elrébb jön. Nézzél már! Hát, hogy tud szivatni ez a nyúlka olyan. Ez viszont megnézzük, mert ez egy érdekes dolog. Ez nem a szuper kukoricás hely? Nem biztos, de az. Ez az. A szuper kukis hely. Ó. De mint hogyha láttunk már máshol is egy ilyet. De oda kerülünk, akkor lesz szuper kukink. Itt is van nagyon jó lút.
De azért így, tehát nagyon sok zombi is van benne, meg madarak, meg most nem feltétlenül mennék így be éjszaka. De jó lesz én szerint. Nézzük most, hogy hol járunk. Jöttünk. Hát kelet fele indultunk, de aztán abból végül is dél lett. Még nincs dél, mert csak éjfél múlt, de közben. Az pedig ott egy őzike. Jól látom. Őzike, megállsz egy pillanatra nekem. Ah, és nem állt meg. Menjünk oda, amíg meg ne egyen valaki. Jövök én. Ez az. Jó, most azon gondolkozom, hogy jó. Jaj. Ne gondolkozzunk annyit, meghalt. Azon gondolkozom, hogy lehet úgy kéne csinálni, hogy ez így nem jó. Mondjuk itt megállunk, és akkor innen folytatjuk majd legközelebb, mert és akkor felfedezzük utána ezt a várost, amit találtunk. Csak hát ilyen az időt nézem, hogy durván egy órája megyünk, és akkor inkább így szétdarabolnám. Úgyhogy innen folytatjuk majd, meg is állítom így az időt, hogy ne menjen. Jó, várlak majd benneteket a következő műsorban, és akkor körbenézünk ebbe a városba, hát ha találunk még valami jó dolgokat, aztán ha feljön a nappal, akkor még akár benézünk abba a szuper kukis helyre, és csak már attól félek, hogy annyi lootunk lesz, hogy nem tudjuk elvinni. Na mindegy, majd még átgondoljuk, hogy mi lesz, bár maradhat még ez a láda letevős módszer is, hogy kipakolunk, jó, majd még átgondoljuk. Szép napot mindenkinek, sziasztok!